Sziasztok gyerekek! A Facebookon böngészgettem az ajánlott videókat, és azok között találtam egy érdekeset, ami hát valószínűleg Görögországban forgattak, és legalábbis a szereplők beszéde alapján erre lehetett következtetni, és tulajdonképpen egy ilyen, hát az volt a címe, hogy ne ítélkezz könnyelműen, vagy ne ítélkezz elhamarkodottan, és arról szólt, hogy egy ilyen orvosi rendelőbe bemegy egy házaspár a kislányával, és az egyik széken ott ül egy ilyen, hát egy ilyen barna bőrű, vagy kreol bőrű fiatalember, talán afgán lehetett, úgy gondoltam, vagy pedig szír esetleg, vagy iraki, minden esetre szemmel láthatóan menekült, és hát leül a kislány először mellé, és akkor az anyukája odébb húzza, és helyet cserél vele, akkor aztán az apa is föl kell, hogy inkább ő áll, de a felesége se jöjjön mellette a fickó mellett, és aztán egyszer csak az orvos nyitja az ajtót, jöjjenek be, és ön is jöjjön be, mit tudom én, Yusuf, vagy Arif, vagy valahogy így hívták, és bemegy, és akkor azt mondja az orvos, és akkor kérdően néznek a szülők meg a kislány az orvost, és akkor az orvos mondja, hogy hát ő az önök csontvelő domhorja. Na most, hát egy erőteljesen bűntudatkeltő, hogy hű, aztán most micsoda taplók voltunk, és ugye végignéztem a kommenteket, mert elég sok komment volt hozzá, és megdöbbentett, hogy mindenki azt mondja, hogy micsoda szemetek ezek, rohadjanak meg, nem szégyelik magukat, meg hogy tudták ezt csinálni, meg stb. És ugye minden szándéka visszájára fordul. Ezek az emberek kitalálták, hogy írunk egy forgatókönyvet, ami egyébként nem 100%-osan életszerű, előfordulhat, de nem 100%-osan életszerű, és ezzel próbáljuk a Görögországban erős idegengyűlöletet, mert ugye ott lakossághoz mérten nagyon sok bevándorló van, és ezzel próbáljuk őket hát arra hangolni, hogy ne ítélkezzenek. Na most akik végignézték ezt a filmet, azok mind a filmben ítélkezőként bemutatott házaspáron ítélkeztek és háborogtak föl. Csak egy gyerekek, ezzel adtunk a hüm-hümnek egy pofont, mert aki az ítélkezést elítéli, az még az ítélkezés talaján marad, és semmiben nem különbözik attól, aki lenézi a négert, vagy az arabot, vagy nem is tudom, akármilyen nációt, vagy bőrszint, vagy vallást, vagy zsidót, vagy keresztényt, vagy muszlimot, bárkit. Tehát tulajdonképpen az ítélkezés az nem rossz, hanem következményei vannak, és erre a következményekre hívta föl Jézus a figyelmünket, hogy aki ítélkezik, az ítélet alá is fog esni, mert ugye egyrészt még az életben a lelkiismeretfordulás gyötri, aki elfolytja, annak meg legkésőbb a halálakor, amikor az életfilmje lepereg előtte, akkor mivel még az ítélkezés tudatállapotában van, és ott már nem lehet elfolytani, nincs hova eldugni, ott sajnos ő fog ítélkezni saját maga felett. Ebből már egy másik filmben beszéltünk, nem is akarok belemenni a részletekbe, de vigyázzunk, mert ez egy típus hiba, hogy az ember annyira bőszarakalja, hogy milyen ronda dolog az ítélkezés, és akkor ítélkezik az ítélkezés felett. A fölött se ítélkezünk, akkor vagyunk igazán szabadok. Sziasztok gyerekek, hello!